Ügyességi pálya teljesítése volt a beugró feladat az első Palóc-Kanyar autós kalandtúrán, melyre április első hétvégéjén került sor. A 36 Palóc akciócsoport alapvető célja az első Palóc-Kanyar rendezvénnyel az, hogy a térség természeti adottságait, kulturális értékeit bemutassa, egy turisztikai terméket alakítson ki, ez igazából nem egy autóverseny. A KRESZ szabályainak betartásával keresnek fel egy vakitiner segítségével a versenyző csapatok állomáshelyeket, és ott hajtanak végre feladatokat, és ott pontokat gyűjtögetnek a 2 nap során, és ugye aki a legtöbb pontot gyűjti össze, az nyeri meg az első Palóc-Kanyart. A versenyen bárki bármilyen autóval rajthoz állhatott. A szervezők 4 fős csapatok nevezését várták, csupán egyetlen megkötés volt, a csapat tagjai között legalább egy hölgynek lennie kellett. Az indulók között akadt olyan csapat is, amelyet 4 bátor hölgy alkotott. Karancsberényből érkeztünk, és a csapatunk neve 4x40, hát ha így végignéztek rajtunk, gondolom ez adja magát a nevünk, és szeretnénk megmutatni egyrészt a férfi párjainknak, másrészt pedig a fiataloknak is, hogy nem csak a 20 éveseké a világ. A versenyre elsősorban az akciócsoport területéről érkeztek csapatok, de jöttek Borsod-Abaúj-Zemplén megyéből és Budapestről is. A rutinpálya teljesítése után került sor a 2 napos verseny ünnepélyes megnyitására. A játékos kalandtúrát Molnár Katalin, a szervezőegyesület elnöke, és Ponyi Béla, Salgótarján rendőrkapitánya, mint a rendezvény fővédnöke nyitotta meg ünnepélyesen. A rendőrkapitány üdvözölte a kezdeményezést és külön kiemelte a megye értékeit bemutató és a tájékozódást segítő ötletes térképet. A versenyzők olyan itinert kapnak, ami nem szokványos, hanem felhívja az összes település, amit meglátogatnak, az összes település nevezetességeire a figyelmet. Tehát olyan, hogy a nagy templomnál forduljon balra, itt egy 16. században épült ház után jobbra, tehát végül is a versenyzők, akik nem csak Nógrád megyeiek, ahogy hallottam, hanem budapestiek, Balatonfelvidékiek megismerhetik Nógrád megyét, és ezáltal végül is a turizmus fejlődhet, mert gyönyörű vidéken élünk, a turizmusban lehet a jövőnk. Azon túl, hogy ez egy ilyen kezdeményezés, természetesen a közutak biztonságáról is szól ez. Itt nagyon tetszett, hogy a szervezők is felhívták a figyelmet a versenyzőknek, hogy ez nem verseny, ez egy túra. Ez egy csillagtúra, ami a szórakozásról, az ismerkedésről, az autózásról szól, és hát végül is így természetesen mi rendőrök is tudtunk csatlakozni erre a rendezvényre, kihoztuk a motorszimulátorunkat, és mi is fel tudjuk hívni a figyelmet a biztonságos közlekedésre és a balesetmegelőzés fontosságára. A csapatok a megnyitó után rajtoltak el felfedező útjukra. A 2 nap alatt összesen 16 Nógrád megyei településre jutottak el. Valamennyi állomáson a fogadó településre jellemző játékos ügyességi és szellemi feladatokat kellett megoldaniuk. Cereden például tojást kerestek Szalmakazalban. Nagyon kalandos utunk volt, ugye a vakitiner szerint mentünk. Hál' Istennek azért előre utána néztünk a Palóc településeknek, úgyhogy mi végigolvastuk az oldalt, gondoltuk, hogy Cered lesz a végállomása ennek a szakasznak. A feladatot hál' Istennek gyorsan és maximális pontszámmal teljesítettük, úgyhogy a csapat munka itt elkezdődött, és remélem, hogy így fog folytatódni. A csapatok a 2 nap alatt eljutottak többek között Ipolytarnócra, Karancslapújtőre, Mihály Gergelyre, Mátranovákra és Szilaspogonyba. Ez utóbbi településen a falu hagyományos programjához, a Kőleves Fesztiválhoz kapcsolódó feladványokkal várták a versenyzőket. Volt kőlevesfőzés, de csak papíron, kőhajítás és molnárkalács sütés. A kalandtúra feladványai között szerepelt még borkóstoló, akadálypálya teljesítés, tánc és szekértolás is. Ez a feladat kicsit nehéz volt így. Elsőre 26 másodpercet sikerült így húzni. Hát azt mondják, hogy az időben nem rossz, de 30 másodperc volt a feladatra, úgyhogy végül is ami fontos, sikerült teljesíteni időn belül. Jó pár állomást sikerült már teljesítenetek. Mi a véleményetek erről a versenyről? Nagyon tetszik. Először sokat gondolkoztunk, hogy induljunk, vagy nem, mert sok feladat volt, amit mondtak, hallottunk több embertől, hogy mi lesz. Az úgy felkeltette az érdeklődésünket. De nagyon tetszett végül is, mindenhol ötletes feladatok voltak, tetszett a rendezőség, mindenhol kedvesek fogadtak, úgyhogy nagyon, nagyon szép feladatok vannak mindenhol, és új helyeket lehet megismerni.
A csapatok egyébként naponta körülbelül 150 kilométert teljesítettek, de nem a gyorsaság számított, hanem a találékonyság és a csapatmunka. Ebben a legjobbnak az etesi fényvarázs csapat bizonyult, így ők nyerték el az első Palóc-kanyar kupát. A kalandtúra végén azonban pontszámtól függetlenül mind a 38 csapat győztesnek érezte magát, hiszen életre szóló élményekkel gazdagodtak Palócföldön.